És most belenézzünk Hitler szemébe. A sibenikiek Hitler szemének nevezik azt a sziklába vájt vízi alagutat, aminek tengeren néző bejárata és kijárata valóban hatalmas szemekre emlékeztet. Az ívelt csatornát a német és az olasz hadsereg építette a második világháború idején, hogy a flotta gyorsnaszádjai el tudjanak bújni benne a bombázók elől. Manapság a tengeri kajakosok szoktak ide beevezni, átbújva a fényfüggöny alatt.